tartana mindezt kiszínezni szerintetek? Rendben, akkor mindenki képzelje a kedvenc színét, fogja meg, és dobja bele ebbe a könyvbe 3-ra. 1, 2, 3! Viszont mivel még lenne már egy előadásom, és jó lenne ezt megint használni, mindent el kéne tüntetni, ami eddig belekerült, úgyhogy képzeljetek el egy óriási radírt, és radírozzatok ki mindent